What's the weather like today? Milyen az időjárás ma? Milyen az időjárás ma? Milyen az időjárás ma? It's sunny. Napos idő van. Napos idő van. Napos idő van. The sky is cloudy. Felhős az ég. Felhős az ég. Felhős az ég. It's raining. Esik az eső. Esik az eső. Esik az eső. It's pouring rain. Szakad az eső. Szakad az eső. Szakad az eső. It's drizzling. Csepereg az eső. Csepereg az eső. Csepereg az eső. It's snowing. Havazik. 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 It's cold outside. Hideg van kint. Hideg van kint. Hideg van kint. It's warm outside. Meleg van kint. Meleg van kint. Meleg van kint. It's windy. Szeles az idő. Szeles az idő. Szeles az idő. The air is cool. Hűvös a levegő. Hűvös a levegő. Hűvös a levegő. It's foggy in the morning. Párás a reggel. Párás a reggel. Párás a reggel. The weather is changeable. Az időjárás változékony. Az időjárás változékony. Az időjárás változékony. It's good weather for hiking. Jó idő van kirándulni. Jó idő van kirándulni. Jó idő van kirándulni. It's bad weather for going to the beach. Rossz idő van a strandra menni. Rossz idő van a strandra menni. Rossz idő van a strandra menni. The weather forecast says it will be rainy. Az időjárás előrejelzés szerint esős lesz. Az időjárás előrejelzés szerint esős lesz. Az időjárás előrejelzés szerint esős lesz. They're forecasting sunny weather for tomorrow. Holnapra napos időt ígérnek. Holnapra napos időt ígérnek. Holnapra napos időt ígérnek. The weather is turning cooler. Az időjárás hűvösre fordul. Az időjárás hűvösre fordul. Az időjárás hűvösre fordul. A storm is approaching. A vihar közeleg. A vihar közeleg. A vihar közeleg. He weather is changeable, with alternating rain showers and sunshine. Az időjárás változékony, eső és a napsütés között váltakozik. Az időjárás változékony, eső és a napsütés között váltakozik. Az időjárás változékony, eső és a napsütés között váltakozik. What's the weather like today? Milyen az időjárás ma? Milyen az időjárás ma? Milyen az időjárás ma? It's sunny. Napos idő van. Napos idő van. Napos idő van. The sky is cloudy. Felhős az ég. Felhős az ég. Felhős az ég. It's raining. Esik az eső. Esik az eső. Esik az eső. It's pouring rain. Szakad az eső. Szakad az eső. Szakad az eső.
It's drizzling. Csepereg az eső. Csepereg az eső. Csepereg az eső. It's snowing. Havazik. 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 It's cold outside. Hideg van kint. Hideg van kint. Hideg van kint. It's warm outside. Meleg van kint. Meleg van kint. Meleg van kint. It's windy. Szeles az idő. Szeles az idő. Szeles az idő. The air is cool. Hűvös a levegő. Hűvös a levegő. Hűvös a levegő. It's foggy in the morning. Párás a reggel. Párás a reggel. Párás a reggel. The weather is changeable. Az időjárás változékony. Az időjárás változékony. Az időjárás változékony. It's good weather for hiking. Jó idő van kirándulni. Jó idő van kirándulni. Jó idő van kirándulni. It's bad weather for going to the beach. Rossz idő van a strandra menni. Rossz idő van a strandra menni. Rossz idő van a strandra menni. The weather forecast says it will be rainy. Az időjárás előrejelzés szerint esős lesz. Az időjárás előrejelzés szerint esős lesz. Az időjárás előrejelzés szerint esős lesz. They're forecasting sunny weather for tomorrow. Holnapra napos időt ígérnek. Holnapra napos időt ígérnek. Holnapra napos időt ígérnek. The weather is turning cooler. Az időjárás hűvösre fordul. Az időjárás hűvösre fordul. Az időjárás hűvösre fordul. A storm is approaching. A vihar közeleg. A vihar közeleg. A vihar közeleg. He weather is changeable, with alternating rain showers and sunshine. Az időjárás változékony, eső és a napsütés között váltakozik. Az időjárás változékony, eső és a napsütés között váltakozik. Az időjárás változékony, eső és a napsütés között váltakozik.